Szűcs István vagyok, és 11 éve boxolok. Az ökölvívás sportágként kezdtem el, és fokozatosan egyre jobban megszerettem. Többszörös országos bajnok lettem, válogatott tagja, Európa-bajnokság és világbajnokság résztvevője. Azt akarom, hogy ebben a neves művészetben a lehető legjobban fejlődjek, és a legfontosabb nevek között soroljanak. Csatlakozz a csapathoz, és küzdj az álmaidért!